Tízezrek távoztak innen gyógyultan, szülőanyák, beteg gyermekek, fiatalok, öregek várják gyógyulásukat. És mind hálával gondolnak fáradtságot nem ismerő ápolóikra, orvosokra, ápolónőkre, akik áldozatos munkával visszaadják őket egészségesen a családnak, a munkának, a boldog életnek. Ezt a helyet, ahol az emberek egészségéért, életéért harcolnak, néhány ellenséges bandita arra használta fel, hogy ellenforradalmi uszító röpcédulákat készítsenek. Háborút, vért, pusztulást és könnyeket akartak, hogy a kórház ismét megcsonkított, sebesült emberek jajkiáltásaitól legyen hangos. Béke, nyugalom, biztonság. Lehetséges, hogy a békés, nyugodt munka, jólét, fejlődés ne töltsön el mindenkit örömmel és büszkeséggel. Igen, lehetséges. Az imperialistáknak és a belső ellenséges elemeknek ez nem tetszik. Ők minden erővel az ellenforradalmi káoszt, zűrzavart, sztrájkot, szabadrablást, terrort akarták és akarják tartósítani. Bár a Magyar Népköztársaság belbiztonságának erősödése, a béke, rend és a nyugalom megszilárdulása egy-egy csapást jelent a külső és a belső ellenségre, és ez az ellenség elszigetelődését, az aktív ellenséges elemek körének összeszűkölését jelentette, mégis jó néhányan illegalitásban, szervezkedéssel, izgatással, háborúra való uszítással próbálkoznak. Primitív, bunkó, felháborító akcióval nyitotta a szezont az ellenzék.